Arcoló verejték cseppek peregnek, de ez nem rontja értékét eme pergamennek. Sok hűhó semmiért gondolja jött-ment, nekünk mérföldkő, mikor minden szárba szökkent. 4 éve itt vagyunk a szűk falak között, és bár több száz óra telt el a könyveink fölött, a sok munka nem pocsékba ment el. Azt mondják a mentorok, így lett belőlünk intellektuál. Ám mifelénk nem csak a lélek, a test is szárnyal. Izmos testünk értéke vetekszik az aranyárral. Benne van a testben sok kúper, nem hiába. Bár örökké futhatnánk körbe a Jerevánba. Laszfalmat. De van nekünk matekunk is, tanár is volt 3. 2 még mindig maradt, csak a mester nem kér számon. Írtunk élménybeszámolót, kaptunk jó szórakozást. Fiúk azóta sem dolgozták fel a változást. Magyarból is több 2-nél a tanárok száma, csak Hetye néni tanárnő itt hagyott, mint állva. Ezúton kívánunk neki aktív pihenést, hisz ismerjük jól, nem tűri az ülést. És hogy a sor teljes legyen, elmondom én nektek, töriből és angolból is 3-at kaptak a szentek. Első 2 év történelmi, Évát és Sanyit kaptuk. Bárdosi és Ferenci nevezetőek, csak hogy tisztázzuk. Sándor megmaradt, sőt még Erzsébet, az ő neve Bánhegyesi jegyezzétek. Rátérnék most már az idegen nyelvre, Frindik Anita, Nagy Ildikó, s Markovics Orsolya nevel minket erre. Fura ez a sok 3-as, most látom csak éppen. Úgyhogy ezt a számot én már nem is bánom, hogy ki ne adjam, gyorsan írom szépen az osztályfőnöket a versbe, nehogy számon kérjen. Végét ez ír, hogy te? Kérdi majd minden nap. De ő is érzi mostan, hogy ez a nap másképpen hat. Szalak kerül mellünkre, büszkén viseljük. 4 évet lehúztunk, meg is érdemeljük. Igaz ugyan, hogy most jön majd a java, de emiatt ezestén ez még senkinek ne legyen baja. Ma még mulatunk, talán utoljára együtt, mert ha leballasztuk, az egyetemet kezdjük. Ez a diák dolga, csak a tanár marad, és ha befogják a falak, talán ezek szavak.